Zoltánnal beszélgetünk hosszú idő után a Ferencváros-Debrecen mérkőzés után. Mi történt ma az Olimpiai pályán? 1-1 lett, nem sikerült győzni. Igen, 1-0 után utolsó pillanatban kaptuk az egyenlőti gólt. Igazából nem éreztem, hogy Debrecen gólt rúghat ma. Még egyedül a pontrugás volt az, ami veszélyes volt a részükről, de így összességében szerintem mi veszítettünk 2 pontot, mint hogy egyet nyertünk volna, úgyhogy sajnálom, hogy nem sikerült nyernünk ma, de hát ilyen az élet. Mennyire hibáztatható a játékvezető véleményed szerint, hiszen sokan azt mondták, hogy az nem volt szabadrúgás Bódi Ádám találata előtt. Ezt hogy láttad onnan belülről a mérkőzés kapcsán? Vissza kéne nézni ahhoz, hogy most ítéletet tudjak mondani. A mérkőzés közben úgy éreztem, hogy szabálytalan volt, de igazából lényegtelen. Van, amikor a játékvezető felénk ítél, vagy ellenünk, szóval ez így összességében szerintem kiegyenlítődik. Sajnálom, hogy most ez így alakult. 1-1. Vannak még mérkőzések, hogy bebiztosítsuk a második helyet, úgyhogy ezt meg fogunk tenni ezért mindent. Sárgalapodat mennyire érzed jogosnak? Ugye nem, a kollégák szerint azt hallottam, hogy nem játszott Pakson, ha jól igaz? Igen, az 5. sárgám volt, hát nem éreztem, hogy sárgapot kellett volna ezért kapni. Itt a szögletnél próbáltuk a pozíciót én is megnyerni, meg ő is, szóval igazából nem éreztem, hogy sárgapot kellett volna adni. Hatalmas érdeklődés, ha már itt a mérkőzésekről beszéltünk, a Magyar Kupa döntőjébe sikerült bejutnunk, hatalmas az érdeklődés, teltház várható itt a Groupama arénában, 11 év után megnyerhetjük a Magyar Kupát. Mit gondolsz erről? Még előtte van egy paksi mérkőzés, ami most a legfontosabb számunkra. A kupa döntő az majd egy másik kérdés. Most az a fontos, hogy Pakson jó eredményt érjünk el, mert elsősorban az a célunk, hogy a második helyre odaérjünk, és majd a szombati mérkőzés után már többet foglalkozhatunk a kupa meccsel. Jó, köszönjük szépen Gera Zoltánnak az értékelést.